Mi van a gyerek, bazd meg? Sziasztok, itt neked csak. A mai nap edzeni fogunk, méghozzá baszott keményen. És most elindul. Látod? Mi faszom, mi? Mindjárt eliffen, baszki. Leesik a mikrofon helyéről, csak nem lesz ott jó helyen. Szevasz, barátom! Szevasz! Interjú érdekel? Interjú? Persze, hogy szerint. Milyen interjú? Milyen interjú? Jó, akkor lehúzással kezdünk. De az mit jelent, hogy ott? Vágod? Mi? Ide? Ide. Nem lehúzásra szoktam kezdeni, de most a Berki szabja, úgy néz ki a hátnapot. Kis 25-tel bemelegítünk, semmi komoly. Ez kevés lesz, csak most mondom. Hát ezt hagyjál már, bazd meg. De nyugját nem leszel benne, nem kell kerülgetni, hát kiváglak. Ja, jó van, okés. Hát csak úgy kerülgetni, de cserélj. Persze vágják ki. Na nyomjad, Berki. Mi hátal van. Rakodok az egész meleg közösség, úgyis megnézni. Ott van rajta, tudod, ott oldal. Egy ilyen kis vonal, ha azt húzod, akkor fölle megy. De ha ott használod azt a kis szart, azt a kis fócskát, akkor tudod irányítani, nyom csak meg, és akkor tudod jobbra-balra, nem tudom, fölle lehet-e. Nem, ezzel csak ilyen. Csak oldalra, jó. Jó, 86. Be kellett volna, ja. Bazd meg. Ez így jó telibe baszott edzés lesz így. Tömegelés van, és olyan szűk rám az összes edzős ruhám, baszki. Azt mondom, jön le a seggemről, meg a ruha. Szépen körbeíverte a combomat, most meg feszül az egész. Veget. Én azt mondom, őt nem ér véleményezni. Jó? Csináljad! Jó, fölrakom 93-ra. De mert csak, hogy ne puncizzak. Tökömet eddig bírta. Na, a szűkfogású evezésre megmutatod, légy szíves, ezt szoktam használni, legalábbis most már. Eddig egy kicsivel magasabbat, vagy szélesebbet használtam, de elkezdett tőle fájni a könyököm. Átváltottam erre a kicsire, ami sokkal jobban tudja összpontosítani a hátsó izmokat. Nyugodtan jöjj egyszerűen közelebb, és egészen a pofámba. Jobban be tudom húzni, be tudom feszíteni a hátamat. Nézzük a hülye gyerekje. Fölrakta, bazd meg. Mennyi az? 109? 113. Nézd meg, öcsém. Nem normális. Ezt nem akartátok látni. Most nekem is muszáj lesz a 113-ba belehúznom egyet, csak hogy képletesen, hogy hol található a különbség két test között. Na figyelj. Na itt. Tehát 86, jó? Tehát ennyit bírt. Mindjárt elsírom magam, ez a helyzet. Megaláznak. Jobban áll neked a kamera, oké? Jó, akkor... Na erről van szó, azt mondja, hogy jobban áll nekem a kamera. Erről van szó. Érted? Tehát most eleve kioltott a súlyjal, és akkor most még rámondja, hogy a kamera az jobban áll nekem. Tudál, nem így érted. Jó tűnik, pihensz? Igen. Nyomjad. Húzzad már. Húzzad még. Nézd meg, gecész. Nem visszarakja, ez visszadől.
ez katasztrófa. Azok 120, nem igaz, Geci, még föntebb ment a súlya, nem is néztem. Tudod mit? De is vegyék. Figyelj már! Ladinszki épp még. Mennek oda, Kazinszki. Mennek még oda, szerinted? Tehát ez katasztrofálisan jó ez a gép. Elképesztően. De nem úgy értve. A feje, nyom meg kétszer azt a k***t. Látod? Most azért sokkal föntebb van, azt nem kell ennyire izint. Értem. Bocsáss meg. Beszéljünk egy kicsit erről a gépről, mert ez egy csodagép. Bocsánat, csak még levegőig kapkodok. Hideg van még a futáshoz, szar a kondíció. Tehát ezt lehet húzni fel le. És a másik nagyon jó része, hogy ez most egy térudas evezés, ahogy most be van állítva. Viszont, ami nagyon jó benne, mondjuk berakom 4-esbe, mert 4-esbe tudtam, majd ezt szépen lehajtom, így, és tessék, már is sima húzás lett belőle. Faszok is magnézia, kérem szépen. Kevés a súly, és még így sem lesz pontos. Na hajolják kicsit lentebb, mennyi lentebb? Úgy. Ezért mindig, hát még egy kicsit lentebb. Mert gyenge szar vagyok. Amúgy is nehéz a gép, jó? Nem én vagyok a szar, jó? Nehéz a gép. Azt a kurva, nézd azt a hátat, öcsém! Nyomjad már! És ki mondta, hogy megálljál? Nyomjad! Nekem az utcsókör, legalábbis ebből a gyakorlatból. De még csak most kezdődik, ez még csak a harmadik gyakorlatunk. Nem biztos, hogy minden föl lesz véve, de nem biztos, hogy a kamerának az aksia bírni fogja. A gyengék szerény sorsa, hogy le kell venni a súlyt. Hova raktad, Berki, egyáltalán a 2 5-öst? De fasz, hogy rájött, hogy hátulról is föl kéne venni valamit. Na figyelj csak, a lényeg, amit mindenkinek mondani akartam. A legnagyobb probléma nagy általánosságban. Elkezdik az edzést, és mivel nagy a motiváció, így beleadnak mindent. Mindent, amit tudnak, beleadnak. Az azt jelenti, hogy az idejük 50%-át az emberek beleadják az edzésbe. Megveszik a bérletet, lemennek kondizni, ott vannak 1,5 órán keresztül, nyilván még oda is kell utazni, meg visszafele is kell utazni, 50%. Mi történik, ha a fizetésed 50%-a eltűnik? Ideges leszel, és azt mondod, hogy a jó kurva anyját, nem? Ezt mondod. De most képzeld el azt, a tested ugyanezt érzi, a lelked is, a tudat alatt, mikor ezt az 50%-nyi időt te az edzésre elkezded költeni. Ekkor jön az, hogy egy hétig mondjuk fennmarad a motiváció, mondjuk ezt, és utána teljesen összeomlasz, és még mélyebbre süllyedsz. Tehát a probléma, amit elrontanak az emberek, az az 1%. Az az 1%, amit valójában adni kéne ahhoz, hogy később akár az időt 50%-át is el tud edzésre költeni, anélkül, hogy a tested belül buzizna veled. A következő gyakorlat jön, ide bejössz, letérdelsz, és így befordulsz, a másik oldalt mindjárt majd jobban látni fogjátok. Úgy érted másik oldalt, hogy én fogok megfordulni ebbe az irányba, Berki. Na, tehát lejössz ide,
És ugye innen általában ezt a gyakorlatot, ezt a fajta húzást szokták csinálni. Na most, ha befordulsz így, akkor teljes mértékben, tehát még ebben a pozitúrában is húzza a széles hátadat, így végig dolgozik. Ezt az öregek tanították nekem. Nagyon ajánlom ezt a gyakorlatot, bárhol is, csigányt csinálod, bárhol. Mert mióta ezt a gyakorlatot használom, azóta végre elkezdett szélesedni a hátam. Nincs az a kamera pozíció, amiben beleférne. Csak mondom, hiába varázsolok. Figyeld, milyen széles a hátad, az meg mondod, csak ide rakom a tenyeremet. Érted? Ettől a mestertől kell tanulni minden egyes nap. Úgy néznek most minket, Berki, mint a galambok az elemúzsiát. Tehát az a helyzet, hogy ezt a gyakorlatot lenyomom, utána még lesz a Berkinek a kedvenc köteles volt, azt még amúgy megmutatjuk, mert az amúgy geci gyakorlat. Utána lesz 2 kis picsányi hátsó delt gyakorlat. Ide rakod a kezedet, szépen bejössz, és egy ilyen mozdulatot végze. Szűkfogású mellhezhúzásnál is ugye van egy mozgástartomány, amit tartanod kell. Na most ez miatt a kötél miatt ezt a mozgástartományt végig meg tudod tartani, és ez miatt jobban a szélső hátra és környékére tudsz dolgozni.